Ha jól érzem, izzik a levegő, és remélem ez nem csak a hőmérséklet miatt van így, hanem azért lelkesek vagyunk, és tenni akarunk, és azért jöttünk ide, hogy csináljunk valamit. Budapestnek 1000 arca van, egy igazi európai főváros. Az ország gazdasági, tudományos, kulturális és politikai centruma. Ha járunk az utcán, akkor a történelem, a tradíció kézzelfogható, érezhető az ember bőrén. De nem csak a tradíció, hanem a modernitás, az innováció is. Hiszen Budapest az mindig a szabadság, a nyitottság és az újdonság, a modernitás városa volt. Nem csak itt Magyarországon, hanem történelme során az egész régióban. De természetesen Budapest nem csak politikai centrum. Az itt élők számára elsősorban igazi otthon. És azt gondolom, és azt hiszem, hogy a magyar baloldal számára is Budapest igazi otthon. Mondom ezt azért, mert tudom, hogy a budapesti baloldal tudja, hogy hogyan kell győzni. A választás tétje óriási. Itt nem politikai pártok küzdenek csak és versengenek egymással, hanem a demokraták állnak szembe azokkal, akik a demokráciát csak nyűgnek érzik. A felelős gazdálkodók állnak szembe azzal, akik pazarolni akarnak. És a realisták azokkal szembe, akik csak ígérgetnek. Éppen ezért azt mondom, hogy itt nem csak pártok versenyeznek, hanem értékrendek és víziók is. A baloldalnak 3 nagyon fontos feladata van ebben a választási kampányban. Az első egyik fontos feladat. Be kell mutassuk az eredményeinket. Nagyon sok eredményünk van, amire büszkék lehetünk. A második ilyen feladat, hogy rá kell mutassunk a Fidesz hazugságaira, szemfényvesztéseire, hogy hol és hogyan akarják megvezetni a választópolgárokat. És szembe is kell szálljunk az ő rágalomhadjáratukkal. Ez a második fontos feladat. A harmadik ilyen fontos feladat, ha már víziók versengéséről beszélünk, akkor a harmadik és talán legfontosabb feladat, hogy elmondjuk a választópolgároknak, hogy milyen Magyarországban hiszünk, hogy milyen Magyarországot képzelünk el a válság után, hiszen Magyarország, mint ahogy Európa és a világ maradhat ugyanolyan, mint amilyen az a válság előtt volt. És hadd kezdjük az eredményeinknek a bemutatásával. Budapesten is nagyon sok fejlesztés történt, nagyon sok eredményünk van, hiszen nem tudunk pár kilométert menni Budapesten anélkül, hogy ne ütközzünk be valamilyen fejlesztésbe. Megépült a Megyeri híd, megújult a Szabadsághíd, és megkezdődött a Margit hídnak is a felújítása. Eközben utakat újítottunk, kátyúztunk, kerékpárutakat fejlesztettünk. Ez mind-mind nagyon fontos, mert az életminőséget javítja itt a fővárosba. Emellett panelprogramot hirdettünk, és csökkentettük a távhőnek az áfáját. Szerintem mindnyájan számos példát tudnánk hozni a Ferencvárosból, vagy éppen a 13. kerületből, hogy egész tömbházak újultak meg. Sok esetben nem is ismerünk rá bizonyos városrészekre itt a fővárosba. Ha egy szóban kellene összefoglalnom, akkor azt mondanám, hogy ez a sok eredmény azt hozta a számunkra, hogy Budapest igenis élhetőbb város lett az elmúlt 3-4 év során. És kell még egy dologról beszélünk, amikor eredményeket említünk. 8-9-10 hónappal ezelőtt nagy dilemma előtt állt a szocialista párt. Az volt a kérdés, hogy létrehozunk-e egy új kormányt, vagy pedig az előrehozott választások mellett döntünk. Komoly vita volt az MSZP frakcióban is erről a kérdésről. Akkor csak hittem, ma már tudom, hogy helyes döntést hoztunk. Azért hoztunk helyes döntést, mert szüksége volt az országnak, szüksége volt a nemzetnek
valós, azonnali válságkezelésre. És ennek a válságkezelésnek érezhetőek már az eredményei. Stabilizáltuk az ország költségvetését és gazdaságát, fenntartható fejlődési pályára állítottuk az országot, és csökkentettük ennek a világgazdasági, hatalmas, globális válságnak a negatív hatásait. Ez nagyon fontos, hiszen ha ez a gazdaságpolitika, ez a pénzügypolitika tud folytatódni, akkor Magyarországon a következő 3 évben, 2011 és 2014 között több mint 2000 milliárd forint többlet fog képződni a magyar költségvetésbe. Több mint 2000 milliárd forint. És ezt a többletet arra kell, hogy felhasználjuk, hogy azokat az embereket hozzuk helyzetbe, akiket leginkább érintett a válság. Akiket leginkább sújtott a válság. Persze figyelembe kell vegyük az ország, a nemzet hosszú távú érdekeit is, amikor felhasználjuk ezeket a forrásokat. És természetes, hogy a negatív társadalmi hatásokat is csökkentenünk kell, erről szól a krízisalap, erről szól a munkahelyteremtés vagy a munkahelymegőrzés, és erről szól a hiteleseknek a védelme, ami mind-mind ennek a kormánynak az eredménye és sikere. Sok erőfeszítést kértünk az emberektől, sok áldozatvállalást kértünk az emberektől. De fontos, hogy tudjuk bizonyítani, meg tudjuk mutatni a számukra azt, hogy ezeknek az áldozatvállalásoknak igenis volt értelme, van eredménye. Én az elmúlt nap, talán tegnap pénzügyi elemzőkkel beszélgettem, piaci pénzügyi elemzőkkel. Ők azt mondták nekem, hogy egyszerűen nem értik a politikát. Sok mindenről lehetne vitatkozni, de arról, hogy ez az elmúlt 9 hónap pénzügypolitikai, költségvetéspolitikai szempontból egyértelműen siker, arról nem érdemes vitát nyitni. Szerintem, aki újságot olvas, az pontosan látta és hallotta, hogy hányszor beszélt a Fidesz, hányszor hivatkozott a Fidesz az úgynevezett külföldi pénzügyi elemzőkre, akik azt mondták, hogy Magyarországon milyen szörnyű helyzet van, hogy Magyarország megfertőzi gyengeségével, gazdasági gyengeségével egész Európát és a régiót. Egyszer még az Amerikai Egyesült Államok elnöke és egy beszédében együtt említett bennünket, más országgal talán emlékeztek rá. És érdekes mód, a Fidesz ezeket mindig hozta, ugye ezeket a példákat. Bőszen emlegette például Navracsics Tibor bent a parlamentbe. És nem értem. Most, amikor ugyanezek a pénzügyi elemzők azt mondják, hogy Magyarország világ első ebben a programban. Magyarországot példaként állítják más Európai Uniós, az eurózónához tartozó ország elé, mint például Görögország.